Udvarác Horváth Vicának hívnak. 3 gyermekem, 2 unokám van, és 32 éve boldog párkapcsolatban élek. Egész életemben egészségcentrikus voltam. 12 éves korom óta sportolok, az elmúlt 30 évben a táplálkozás területén több módszert, diétát is kipróbáltam. Több mint 20 éve foglalkozom személyiségfejlesztéssel, tanulok magamról, képzésekre, szemináriumokra járok, könyveket olvasok a témában. A spiritualitás is az életem része, energiagyógyászattal is foglalkozom, és folyamatosan keresem azokat a hiteles forrásokat, mestereket, ahonnan inspirálódhatok, tanulhatok és fejlődhetek. Az elmúlt 5 évben fitnessinstruktorként tevékenykedtem, és számos mozgásformát, terápiát, regenerációs technikát sajátítottam el, és alkalmaztam sikeresen. Ma már kizárólag wellness életmód tanácsadóként, illetve mentorként élek, amivel kapcsolatosan tanácsot adok, azt élem. A hitelességet a legfontosabb dolognak tartom ebben a szakmában. Ma már csak holisztikus életmód tanácsadással foglalkozom. Ez a terület magába foglal mindent, ami az egészséges életmód hosszú távú fenntartásához szükséges. Mozgás, táplálkozás, stresszkezelés, rekreáció, regeneráció, gondolkodásmód és a közösségek. Küldetésem, hogy az egészségtudatos embereknek hiteles példával járjak elől, és a megfelelő forrásokból hiteles információkat és természetes megoldásokat tudjak közvetíteni. Egy szakértőkből álló nemzetközi csapat tagjaként teszem mindezt, előtérbe helyezve a prevenciót. Mottóm: élni szabadon érdemes.